Az elektromos gépjárművek egyre nagyobb teret nyernek a közutakon. A különböző iparágak fokozatosan állnak át környezetbarátabb alternatívákra, ez alól pedig a logisztika sem kivétel. Ma Magyarországon számos változat érhető el, ezek közül az egyik legmegfizethetőbb a Centro márka, amely számos felhasználási területre kínál megoldásokat. Létezik terepjárműútban platós és dobozos raktérrel, állami támogatással már számos önkormányzat használ, ilyet például a szociális étkeztetésben, vagy éppen a települési kommunális feladatok ellátásában. A 100%-ban elektromos teherszállítók a kevés mozgó alkatrésznek hála kevesebb karbantartást igényelnek benzines társaiknál. A járművek környezetbarátak, költséghatékonyak. A modellek általában 270-350 km-es hatótávolságra képesek, maximálisan 90 km/h sebességgel. Villámtöltés során akár fél óra alatt is elérik a 80%-os töltöttségi szintet, mindezt úgy, hogy legalább 1 tonnás teherbírással rendelkeznek. A járművet állandó mágneses szinkronmotor működteti, amelyhez párosul az LFP kimagasló 43,5 kWh kapacitással bíró akkumulátora. Más márkák is megjelentek elektromos haszonjárművekkel. A Ford, a Volkswagen és a Mercedes is egyre több modellt kínál tisztán elektromos meghajtással. Az ilyen járművek elsősorban a futásszolgálatok flottájában népszerűek. Ezek a haszongépjárművek általában 35 és 47 kWh akupakkal rendelkeznek, és mintegy 150-250 km megtételére képesek. Ez egyes városi útvonalakra elég lehet, ráadásul ezeken a helyeken a legfontosabb a helyi károsanyag kibocsátás mérséklése. Érdekesség a teherszállításban, hogy Kínában vízre bocsátották 2023-ban a világ első teljesen elektromos konténerszállító hajóját, amelyet a COSCO Shipping Heavy Industry számára építettek. Az esemény egy fontos mérföldkövet jelenti annak a törekvésnek, hogy egyszer majd a Yangtze régió egész területén kizárólag elektromos meghajtású vízi járműveket használjanak. A hajó hossza egyébként 120 méter, szélessége körülbelül 24 méter, a súlya 10 000 tonna. A tervezett merülése 5,5 méter, ami jó manőverezhetőséget biztosít a Yangtzén, miközben a teherbírása 700 darab standard, azaz 20 láb hosszúságú konténer. Amikor megkezdi a kereskedelmi működését, egy 1000 km hosszúságú útvonalon fog terhet szállítani a Yangtze folyón. Ebben a feladatában 2 darab 900 kV-os elektromotor fogja segíteni, amelyeket konténerekbe szerelt akkumulátorok látnak el energiával. Meg nem erősített információk szerint ez utóbbiakból 36 darab található a hajón. Az akkumulátorok összkapacitása 50 MWh, amelyek a konténeres kialakításuknak köszönhetően a kikötőkben könnyedén kicserélhetők, így magának a hajónak nem kell majd töltőn lennie. Egy rövid megálló és gyors, komplett akkucsere után folytathatja is az útját, az akkumulátorokat pedig a szárazföldön töltik fel. A hajón intelligens irányítási rendszert alkalmaznak a műveletek hatékonyságának növelése érdekében, ez képes lesz a hajó igényei alapján szabályozni az energiafogyasztást, melyet a sebesség, az érkezési idő, a víz sodrása, az akkumulátorok kapacitása és más tényezők figyelembevételével fog megtervezni. A világon milliónyi kis és közepes méretű hajó van forgalomban, amelyek esetében többnyire már ma sem jelentenek gondot a villanyosításuk, a problémát inkább az alig 27 000 nagyméretű teherhajó okozza, amely a tengeri közlekedés kibocsátásának 45%-áért felelős. Ebben a flottában körülbelül 5000 konténerhajó és 11 000 olajtanker, illetve ömlesztett áruk szállítását végző hajó található. Az olajtankerek önmagukban a hajózás olajfelhasználásának 5/5-ért felelősek. Gyakoribb látványt nyújtanak majd a jövőben az elektromos teherautók. Természetesen itt is a Tesla áll az élen. 2024-25-re tervezik, hogy az éves 100 darabnál nagyobb nagyságrendben gyártják majd a semmi névre keresztelt teherautójukat. Egyelőre talán presztízsértékkel világcégek vásároltak belőle, úgy mint a Pepsi.
Amerikában egy telephelyüket teljesen átalakították, hogy a teherautókat tölteni tudják. 21 kamiont használnak. 9 hónap tapasztalatából azt mondták, 45 perces, 0-80%-os töltési időt tudnak produkálni a járművekhez. A kamionok napi 12 órában üzemelnek. A 21 kamionból vannak olyanok, amelyekhez csak 160 kilométeres napi fuvar tartozik, de 3 kifejezetten a hosszú 400 és 725 kilométeres távokon vetnek be, és nagyon fontosnak tartják, hogy demonstrálni tudják a nagy hatótávokon történő használatot is. A kamionok egy része kora reggeltől késő délutánig szállítja csak az árut, így ezután bőven van idő a töltésükre. A Pepsi a flottán 1,7 kWh per mérföld, vagyis 110 kWh per 100 km alatti fogyasztást mért, ami megerősíti, hogy legalább 800 kWh-s akupakkokról beszélünk a nagyobb hatótávú változatok esetén. A két világcég együttműködése most még talán marketing értékű, de annyi biztos, rengeteg fejlesztés van folyamatban, hogy a nagy, szennyező teherautók számára is jól használható, környezetbarát megoldások jöjjenek létre.